Sziasztok, itt Attila, ez pedig a GameHalom csatorna Crusader Kings 3 sorozata, és folytatjuk ott, ahol abba hagytuk, ugyanúgy, ahogy játszottuk eddig is, szóval a kockázás megy nagyban. Ha át is váltok a másik kamera nézetemre, és ide átjövök, és kialtabolok, akkor van is itt egy kis kockám a számotokra, megcsináltam, hogy ilyen kisebbe lehessen látni, ne takarjon ki mindent így a képernyőben. Meg mindig a D&D Beyondot fogjuk használni, mert igazából írt valaki egy jó ötletet, de arról megfeledkeztem róla, és most nem szeretnék gyorsba utána nézni, de voltak éppen ez is teljesen jó nekünk arra a célra, amit szeretnénk. Volt egy komment, lehet, hogy ugyanaz a kommentről van szó egyébként, aki mondta, hogy abból a szempontból az a másik jobb lenne, hogy itt a karakternek a tulajdonságai meg dolgai azok nem befolyásolnák a dobásainkat, de hogyha itt oldalt dobjuk el a kockát, akkor nem befolyásol semmit. Tehát például, hogyha idejövünk és mondjuk rányomok ide a plusz 4-es erősségünkre, akkor hogyha ezt kidobom, akkor mutatja, hogy 7-et dobtunk, és látjátok, összeadja. 7 plusz 4, 11. De amúgy, hogyha itt dobjuk ki, és csak szimplán egy kockát, de amúgy lehetne többet is, tehát tudok hozzáadni. Mindegy, egy kockát eldobunk, eldobtuk, 7, akkor csak 7-et ír. Ez tökéletes. Ez olyan jó példa volt, halljátok? Itt valahogy ezt fel tudom növelni ilyenkor? Nem csak így, ennyire tudjuk megnézni. Túl kicsi a képernyő. De amúgy, ha nagyobbra venném, csak akkor elállítom ott a másik képernyő. Mindegy, kétszer dobtunk 7-et, láttátok, az egyiknél hozzáadja, a másiknál nem adott hozzá semmit. Az csak 7 volt. És akkor így ezt tartjuk is. Ha én most ezt így lerakom, akkor nektek ez így eltűnik. Ó, hát ez tökéletes, hát akkor még jobb. Ja, hát ezt nem akartam itt felnagyítani. Hát ez most itt tönkretette az egész beállításaimat. Várjatok. Így kicsit kisebbre. Jó, ez a méret. Ígyni. Na! Hol tartottunk? Mit csináltunk? Valakit éppen elrabolunk. Emlékszem ám, hogy téged el akartunk rabolni, igen? Azt hiszem, a feleségemmel megcsaltál. Ja, igen, volt egy ilyesmit. Már várom egyébként, hogy visszatérjünk ahhoz a rendszerességhez, ami eddig volt, hogy foglalgatok területeket. Tehát az most egy picikét hiányzik. Na! Itt van egyébként. Ja igen, és akartam berakni magyarosítást is, viszont a magyarosítást azt nem csak úgy berakod, hogy így módolod, vagy valami hasonló, hanem ilyen konkrét telepíteni kell a fájlok közé. És nem volt kedvem minden fájlt lementeni, hogy majd vissza tudjam rakni angolra, hogyha úgy játszogatok. Amúgy van gépi magyarosítás, szóval hogyha valakinek nem megy az angol annyira, hogy megértse, hogy miről van szó, annak ajánlom a figyelmébe egyébként. A Kingdom Come Deliverance-be használtuk a gépi fordítást. Nem volt olyan jó az első, azt hiszem a régebbiek, de ezek meg egy új technológiával készültek. Ha jól emlékszem, valami ilyesmi volt, hogy új technológiás fordítás volt az, amit később beraktunk, és azzal sokkal jobb volt. A ChatGPT, meg az összes ilyen általános ilyen adatbázisról oktatott intelligens rendszerek, nem tudom, hogy ezeket hogy nevezik. A GPT része az a general valamilyen rövidítés miatt van. Mindegy, a lényeg az, hogy ezek nem mesterséges intelligenciák, mert a mesterséges intelligencia azért ez gondolkodna. Szóval rosszul használjuk az AI szót, meg a mesterséges intelligencia szót. Minden esetre ezek a rendszerek már nagyon jól fordítanak, ezek a hatalmas adatbázison oktatott programok jóformán. És szerintem ebből nagyon jó fordításokat tudunk csinálni, ami tök jó, mert akkor ezeket csak ellenőriznek kell, így hiba ellenőrzést jóformán. Vagy pedig ahogy használják az emberek, úgy bejelentik a hibákat. De miről van itt szó? Na úgy néz ki, ahogy közel kerültünk, hogy elraboljuk, kit rabolunk el? Te vagy az, nem? Attillát. Ja, akkor jól emlékeztem, hogy az én nevemet kapta a csávó. Szóval Attillát, hogy elraboljuk, közeledik a döntés ideje, hogy most végre esetleg úgy döntünk, hogy meg is tesszük a dolgot, és ennek a kulcsa a jó kommunikáció az, hogy elrabolj egy embert, ezt jegyezzétek meg, ebből sokat lehet tanulni. A jó kommunikáció a kulcsa az ilyen összes cselszövésnek. És azon gondolkodunk, hogy küldjünk egy ilyen madarat, tudjátok, egy ilyen okos, nem bagolyt, nem papagájt, mindent mondok, galambot, okos galambot. És meg is nézzük. Nekem kell egy kis idő, míg felugrik. De nekem kell egy kis idő, míg felugrik. Nektek sokkal hamarabb megjelenik, mint nekem. Ami nagyon érdekes egyébként, mert
Hogy lehet a felvétel, ami az én képernyőmről készül, az hamarabb eljut oda, hogy... Értitek? Ez olyan fura dolog nekem. Na, minden esetre dobunk egy 20 oldalú kockával, ugye 1, 2, 3 fentről lefele fogjuk számolni. Az első, az ugye a legrosszabb döntést választjuk, a 20-as pedig jóformán rám van bízva, hogy mit választok. De amúgy meg leszámolgatom, tudjátok. Ismeritek a dörgést. Hát ez 3, figyeljetek. Ez 3? Igen, így kijelzi. Ezt megnyitva hagyom, és akkor biztosabban látjuk, mert ezek a kockák nem olyan szépek. Lehetne itt állítani kockákat valahol, de mindegy. Jó ez így most a célunknak. Na, 3-as, hát figyeljetek, túl rizikós a dolog. Nem foglalkozunk vele, mindjárt el tudjuk rabolni. Ami tök jó, szerintem az volt a legjobb döntés, mert 85%-a... Meghalt egy gyerekünk. 85% az esélye annak, hogy összejön, és 85% az esélye annak, hogy nem derül ki, és az a maximum. Tehát, hogy annál nem is lehet több ebben az esetben most. Azt nem tudom, hogy azon kívül lehet-e. Eufemia. Valaki megölte. Valószínűleg. Mert azt mondja, hogy... Hát kérdéses dolgok között halt meg. Ó, ő az új gyerekem. Nem. Nem, még ő izétől született. Tőle. A régi feleségemtől. Igen. Ez érdekes. Őnála nem jelent meg az, hogy... Kérdéses az, hogy ki... Kinek a gyereke. Nem erről volt a... Ez lehet, hogy egy bug. Minden esetre halott, szóval innentől kezdve nem probléma. De azt hiszem ezzel kapcsolatban volt problémánk, hogy... Tehát ezért kezdtünk el utána járni annak, hogy lehet megcsal a feleségünk. Mindegy. Nyugodj békében. Ez van. Várjátok, az volt, hogy House Arrest? Ja, tényleg ő izében volt. Tényleg benn volt a börtönben. És azért halt meg valószínűleg. Bár mondjuk mysterious circumstances. Hú, ezt hogy fordítod? Rejtélyes körülmények között halt meg. Na, itt vagyunk. Kezdhetjük. Vagy összejön, vagy nem. Most én amondó vagyok, mivel az egy az ugye a rosszat jelenti. Szóval most fordítva fogjuk nézni. Alulról fogom számolni. Az egy lesz az, amit nem csináljuk meg. És a kettő lesz az, hogy megcsináljuk. Ami annyit jelent, hogy, hogy ez a páratlan, ez meg a páros szám. És akkor értitek, nem kell kiszámolnunk, hogyha esetleg 18-at dobok, mert tudjuk, hogy az erre fog esni. Na, 20 oldalú kocka. Lehetne kisebb kockával dobni, de szeretek a 20 oldalúval dobni. 20! Hát az kritikus siker, hát meg én döntöm el, hogy melyik legyen. Mindenképpen raboljuk. Gyere szépen. Hoppá, hoppá, jaj, szerencsétlen. Na hát akkor figyeljetek, én most akkor megyek szépen, és akkor kicsit megkínzom. Megmutatom neki, hogy milyen itt az élet a börtönben. Imprisoned. Hát először is levisszük a dungeonbe. Tehát nem csak így egy toronyba lesz bezárva, hanem konkrétan akkor mehet a kazamatákba. És hát egy kínzás, nem? Tehát azért kivégzés előtt egy kínzást azért csinálnánk. Sőt, nem is végezzük ki. Időnként meg fogom kínozni. Tessék. Meg lett kínozva. Kaptunk egy intríket. Na, az nagyon jó. Őt viszont nehogy elengedjük. A többiek nem tudom, hogy milyen bűnöket követtek el. Téged pénzért elengedhetnélek, de amúgy ki is végezhetlek. És a stresszt fogok elveszíteni tőle. Hát ez tökéletes nekem. Te is katolikus vagy, azt hiszem téged is kivégezlek akkor. Aha. Hú, srácok. Így sok katolikust végeztünk ki. Na, most figyeljetek, azt fogjuk csinálni, hogy 4-en vannak. Oké, van egy ilyenünk, hogy 4 oldalú kocka. 4-ből mennyi embert fogok elengedni, és mennyit végzek ki? Ez lesz a kérdés. Itt a 4 oldalú kocka. És amennyi számot fog dobni, annyi embert fogok kivégezni. Legyen az, a kivégzésre menjen. Ez kőkemény 2, mondjuk annyira nem látszik. Jó, akkor 2 embert fogunk. Hát akkor figyeljetek fentről lefele. Akkor téged kivégzünk. Tú, kú. 2 ember, 6 véleményt veszítenek rólam. Hát ez van, figyelj. Úristen, most nem tudom, hogy ki kicsoda.
Jó, Count Attila lesz az. Hát akkor sajnálatos módon te leszel a következő. Kit lefejezünk. Ebből meg lehet a birodalma egy nagy katasztrofális háborúba kerül. Hát azért nem engedlek el csak úgy, tudod mit? Egy weak hookot azért adjál el. Ne, nehogy már veszítsek egy kis dreadet csak azért, mert elengedlek titeket, ilyen nagy lelkűségből. Ó, tényleg, itt van a kínzásunk. És akkor azt mondja, hogy az igazságot mondod el, vagy megkínozlak? Igazából azonnal elmondott egy titkot, amit ismert. Na most az a kérdés, hogy hogy fog reagálni erre a karakterünk. És hát akkor mehet is a kockagurítás. Azt mondja, hogy 18. Ti most nem állapítottuk meg, hogy melyik lesz az egy és melyik a kettő. Jó, tudjátok mit? Most megállapítjuk. Tehát mindig a negatívabbal szeretném kezdeni a számolást, hogy a kettőről van szó. És hát ezzel tovább kínozzuk. Ezzel meg igazából elfogadjuk azt, amit elmondott nekünk, és nem kínozzuk tovább. Szóval az alsó lesz a páros, és a felső lesz a páratlan. Szóval dobunk még egyet. 15. Jó van, menjél vissza a börtöncelládba, te. Még úgy is találkozunk. To the miserable Anton Mumkiller, I have no choice but to accept your condition for my release. Még jó, hogy elfogadod. Képzeljétek már el, hogyha visszautasítaná azt, hogy elengedem. Viszont ilyen negatívan írnak nekünk. Nem úgy írnak, hogy a nagy lelkű uralkodónak, vagy a királynak, hanem a kibírhatatlan, borzalmas uralkodónak. Shadow of Fame. Jó, az megint valami, így az a valakit túl akarunk szárnyalni, de most konkrétan valakinek az árnyékában, a Zenitnek az árnyékában. Legalábbis ezt gondolom, hogy azt akarja. Mindjárt meg elolvasom jobban. Nem, a Zenit az azt jelenti, hogy Zenit. Esküszöm, figyeljétek. Ott van, látjátok? Zenit, hát mondjuk nem annyira fókuszál oda. De mindegy, zenit, illetve csúcspont, tetőpont, szóval van más része is. Igazából itt, ami történik, hogyha visszaemlékeztek, akkor ugye az apánk árnyékában kerültünk a trónra. Tehát jobbak akartunk lenni, mint az apánk. Aki, ha emlékeztek még rá, ő az az uralkodónk volt, aki gazdaságilag fel akarta vinni a birodalmat. Mert ugye az előtte lévő uralkodónk, úristen, milyen történelmünk van már így az elmúlt pár uralkodóval kapcsolatban. A mi apánk, az ugye gazdaságilag fel akarta vinni a birodalmat, mert az előtte lévő uralkodónk, a nagyapánk, ő elpazarolta a pénzt, egyrészt jóra, arra, hogy ugye a birodalomban ne terjedjen el semmilyen járvány, vagy semmi hasonló, és azóta is elég szépen tartjuk magunkat, hogy nem terjedt el egy se. De legfőképpen, amire elköltötte a pénzt, az a saját kis, tudjátok, hírnevének a szétterjesztése, a saját legendájának a terjesztése. És ezért a következő uralkodónk olyan volt, aki olyan döntéseket hozott a járványok szempontjából, amik ugye arra mentek rá, hogy ne veszítsünk pénzt. Foglalkozott addig a járvánnyal, ameddig nem került pénzbe az nekünk. És ugye ezután az uralkodónk után van mostani uralkodónk, aki szintén az Antal Momolive a második ezen a néven nevet kapta. Ő ugye ennek az árnyékában van, hát ilyen ősapákkal, és hát most azon gondolkodik éppen, hogy szeretné-e, tehát hogy elérte már eleget, és most már nincs úgymond az árnyékukban, értitek, hanem úgy fényre lépett, vagy pedig a hatála csillagoség, és ez még mindig nem elegendő neki. Figyeljetek, itt mindegy, melyiket kapjuk, első lesz az egyes, a második a kettes. Páratlan, páros. Kuruljon a kocka. Azt mondja, ez egy hármas. Akkor ez azt jelenti, hogy a jelenlegi uralkodónk úgy érzi, hogy most már elért eleget. És mostantól most már nem megyünk annyira az ilyen defeat. What is this? Oh! Ilyenek előfordulnak időnként. Legalább elvertétek a teljes seregemet? Igen, kiirtották a teljes seregemet itt.
Igen, ez fel is tűnhetett volna esetleg. Ez akár lehet, hogy előjöhetett volna. Mindegy, itt fölhúzzuk, megnézzük, hogy kik jönnek még vissza. Jó, ő megnyerte. Megyünk szét is, csapjuk őket. Hát nem lett senki, nem kaptunk vissza senkit. Jó, fogadjuk-e ezt az úri hölgyet itt? Hoppá, ez totál kialtabolás volt. Ez nem altabolás, amit most csinálok, ti nem is látjátok. Ez Windows logó tabolás. Felső páratlan, alsó páros. Azt mondja, 14. Nagyon jó. Akkor az a páros. Ebben az esetben pont azt jelenti, hogy nem fogadjuk. Jelenleg őt. Szerencsétlen, fogtuk, azt elküldtük. Nagyon jó. Kiütötték azt a seregemet igazából. Ez egy hatalmas baklövés. Ez egy hatalmas baklövés, megmondom őszintén. Ez egy borzalmas, hatalmas baklövés, mert most egy darab ilyen trebusénk nincsen. Ó, várjatok, itt most van 60. Miért unraised? Most nem felvettem? Pedig szerintem rányomtam. Hopp, megint egy uralkodó. Na téged fogadunk-e? Megint páratlan páros. Maradunk mindig a felső páratlan, alsó páros. Nem, őt is elküldjük. Mindenkit magunkra fogunk haragítani, figyeljétek meg. Szerintem a fél ország gyűlöl minket, meg is tudjuk nézni. Vazallusok? Hát nem szeretnek, az biztos. Ah, van, aki még szeret minket. Jó, az elegendő, nem esünk depresszióba. Na, itt csak a trebusék kellenek, a többi annyira nem. Helie, 105 darab trebusé. Megyünk is a seregre ott rá. Hogy váltottam ezt a nézetet? Az Y-nal csökkentjük a sebességet. Aha, ez nagyon érdekes. Melyik játékban növeljük meg, csökkentjük a sebességet az YX-szel? Valamelyik játék, amivel szoktam játszani mostanában. Ja, Manor Lords-ba csináljuk. Ami azért nagyon jó egyébként, mert ebben a játékban sikerült megoldaniuk úgy a billentyűzet konfigurációt, hogy a Z betű az, tehát a magyar billentyűzeten az Y-unk az a Z betűnk, és a Z betűnk az Y, tehát fordítva van, szóval az X és az Y nem egymás mellett van. Vagy hogy fogalmazzak pontosabban, az X és a Z, ami nekik egymás mellett van. Ezt lehet egyáltalán állítani? Game. Amint nem. Sose néztem meg. No mindegy, mindegy, így is lehet állítani az 1-2-3-4-gyel is. Az is teljesen jó. Csak a Manor Lords miatt átszoktam rá. Yay, nyertünk. Ezt le is zárjuk, ez. Itt nincs igazából nagy döntés. Ezt megcsináltuk, az kész. Isteni ítélet. Oké, igazából csak megőrít minket. Itt a nagy ítéleteivel. Isteni dumájával. Na mutasd, mit dobtunk. Azt kitakarja picikét, az egy 10-es viszont. Ami azt jelenti, ugye ez 3, szóval ez így, ha végigmegyünk rajta 3-szor, ugye 1-2-3, 1-2-3, 1-2-3, az ugye 9 erre esik, ami azt jelenti, hogy ez lesz a 10-ünk. Ami annyit jelent, hogy azt csináljuk, hogy konkrétan nevetség tárgyává tesszük. Konkrétan egész Bizánc röhögni fog rajta, összejön. Összejött. Na, ezzel végezt... Na, menjetek már innen egy pillanatra. Nem szeretem itt a sok-sok eventet. Ha jól emlékszem... Nem, ez nem tartozik Németországhoz. Nem, ez Lotaringiához tartozik. Viszont Németországot meg Lotaringiát összerakjuk. Méghozzá amiatt is, mert Németország most már a birodalmunk része. Szóval amiatt nem hisztizik már... Hogy... Nagyon nagy zsarnokok vagyunk. 71 mínuszpontot kapunk a zsarnokság miatt. Az nem kevés. Szóval amiatt már nem fog hisztizni, hogy nem tartozik a jog szerint a birodalmunkhoz. Szóval ami alatta van... az valószínűleg esetleg inkább csak ellene fog lázadni, ha jól sejtem, hogy működik.
Ez kinek területei ez itt? Ez Nyitra, Skroésia, Epiruszi királyság, Jesus! Ez is Skroésia. Jó darabokban vagyunk itt. Ó, igen, és... ide bejövünk még, és akkor elkezdjük az embereket. Ó, valamikor meghalt Attila. Ó, nem, itt van még. Itt van még, szerencsétlen. Egy újabb kínzás mehet? Nem? Hát, ez kellemetlen. Akkor még maradsz ott egy darabig. Mindenki más meg. Stresszes vagyok? Nem úgy tűnik. Akkor mindenki, akinek van pénz, az mehet. A többiek meg maradnak bent. Valakit föl kell vennünk marsalnak. 26-os, teljesen jó leszel. Organizálásra vagy ne? Ne azon legyen. Oktasd a kapitányainkat. Minél jobb vezéreink legyenek. Valahol nem építkezünk jelenleg. Kár, hogy ezt nem jelzi valami kis... Ó, de! Valószínűleg jelzi ezzel. Vagy, hogy itt tudunk építkezni. Itt tudunk építkezni. Aha, szóval ahol van az, ott tudunk építkezni. Ezt mondani akartam, hogy de kár, hogy nem jelzi, de... ezek szerint csak nem figyeltem elégére. Voltak éppen mindegy. 2000-ünk van. Azt a mindenit. Azt nem tudjuk... Teodosiumból... ezt le tudnánk cserélni, de... mert nem lehet fejleszteni, ezzel gondolkodtam rajta, hogy lecseréljük, de amúgy elég jó bónuszokat ad. Kicsit pazarlásnak érzem lecserélni. Két többi. Hopp, itt van egy kis járvány. Valahol van még területünk? 9/9. Nem, most mindegyik egy helyen van. Jó lesz úgy. Oké, megint valakit bántani akarnak. Itt ezt a bizánci csizmát is eltüntethetnénk. Bizánccal hogy állunk jelenleg? Na várjál, úr, ez rögtön 2 event. Van. Hát Bizánccal jelenleg nincs béke. Ja, de mondjuk itt úgyis az olaszok tudnának haladni arra felé. Tehát a pápai állam az alig tudja egyben tartani magát. Itt ez miért a miénk? Ó, Velencei királyság van. Ez mikor történt? Ezt meg én csináltam? Ezt nem én csináltam. Valamikor egyesült a kettő. Minden esetre ti megkapjátok ezt. Ennek örülök, mert kicsit feleslegesnek éreztem, hogy Velence ott külön legyen. Itt kiuralkodik. Kaukázus. Jaj, megint elvesztettem valakit a tanácsból. Kancelláromat. Jó van, tudod mit? 10 ű, nem. A kancellár az minden legyen, minden magasabb. Foreign affair. Jaj, tényleg, és itt Olaszország elvesztése miatt megszűnt itt az integrációs dolgunk is. Ó, viszont Lotaringiát így külön tekinti még mindig. Értem. Jó, mi az, ami nagyon hamar megvan? Tyű, 39 év, 40 év, 40 év, 25 év. Wow. Jó, hát akkor legyen Olaszország. Legyen Olaszország, itt mondjuk van közelebb területek, amik jó lenne. Például ez itt. De ők elég kicsik, és ha ők fellázadnak ott a közelembe, akkor azokat el tudom intézni, illetve egy csomó területet én uralok onnan. Értitek? Szóval annyira nem érzem hatékonynak. Ki Németország után a legerősebb vajon? Én nem tudom megnézni, nem? Viszont Velence 6000 fő. Nem éri meg annyira integrálni. 6000 fő az nem sok, 8... mondjuk 9-et. Ott rájuk. Hopp, valahol már dolgozik. Most valahol ott van. Hol vagy? Mit integrálsz még 18 évvel? Mert ez még 18 év. Pedig erre volt állítva, nem? Oké, mindegy. Na, mi történik itt? Oké, megint egy járvány igazából. Most egy kicsit elegem kezd lenni a járvány eventekből, mert annyira sok van belőle. A lényeg az, hogy Bartol tüze járvány dolgot a kuzariai népre akarják sózni. Ha itt lenne egy olyan, hogy random válasz valamit, akkor felőlem az is mehetne. De itt olyan mindegy nekem, hogy mit dobunk. 7. Fentről lefele számoljuk. 3, 6, 7.
Nem kezdünk vele semmit. Jó formán. Cupidnak a nyilvesszője. Ezt az eventet még nem láttam. Ez melyik event? Ja, barátok és ellenségek, és ő barátunk? Hát mondjuk tökre fél tőlünk. Az egyébként a beszélgetésben is valamennyire érződik. Én nem látom, hogy ő barátunk lenne. Mindegy, ettől függetlenül ezt gondolom barátsághoz vezethet. Szóval az a helyzet jelenleg, hogy amiatt hisztizik már, hogy még szűz. Nem konkrétan. Értitek? Szűz feltétlenül, ki tudja. De ebben a korban igazából házasságig, tudjátok, nem csinálták feltétlenül, vagy nem illet, vagy kultúra. Mindegy, a lényeg az, hogy nincs felesége, és szeretne feleséget, mi meg segíthetünk neki, vagy azt mondjuk, hogy a várára ütögetünk, és így, ha, majd összejön. Egyébként viszont közben dicséri a mi daliás kinézetünket. Ez egy jó event. 12-t dobtunk, 1-2... Esküszöm, tényleg változtatnom kéne az alapján, hogy melyik legyen a páros, és melyik legyen a páratlan, hogy melyiket szeretném. Bár... Ja, itt ez lenne a pozitív, szóval most a páratlannak kellett volna lennie. Á, mindegy. Jó, nem segítünk neki. Szomorú vagyok. Tényleg segíteni akartam neki. Te mit szeretnél? Veszítünk stresszt. Amiatt, mert 50 aranyért kivásárolják a csávót. Ez a kérdés, hogy tényleg elengedjük-e? Páratlan? Páros. Páratlannal nem engedjük, és párossal kiengedjük. Ezek nem az én kockáim a mai nap. Szerencsétlen. Tényleg akartunk Bizáncot, akarjuk itt támadni igazából? Appá, mi van itt? Badrid. Appá, 9000 fővel? Hát itt még előbb vagy utóbb itt a... Hát mondjuk 17 ezer, nekem meg 58 ezer főn van. Mondani akartam, hogy itt még a keleti népek, meg a déli népek, azok még kicsit veszélyesek lehetnek a számunkra, hogyha nekik 9000 főjük van, de hát 58 ezer fő ellen az egy kicsit kevés lesz. Nem, hagyom még, eventezzünk most le ezeket. Teljen minden jobban az idő. Mennyi éven van még? Hát 43 éves vagyok. Úristen, nagyon lassan haladunk. Oké, Doomsday. Lehet, hogy azt fogjuk csinálni, figyeljetek, lehet azt csináljuk, hogy a következő résztől abba adjuk ezt a kockázást. Jelezzetek vissza, hogy mit gondoltok erről. Hogy ne... Mit akartam? Hogy ne haladjunk ennyire lassan. Doomsday, mi ez a Doomsday? Ja, igen, már megint a Bartol tüze miatt hisztiznek. Hogy néz ki ez a Bartol tüze? Mennyire terjed? I mean, figyeljetek, itt van valamennyire, és hármas szintű apokaliptik hatása van, tehát három patkányból három patkányunk van, ami jelzi, hogy mennyire veszélyes. Ja, én hiszek neked. Az a helyzet, hogy vajon viszont a kocka mit mond, hogy hogyan reagáljunk erre. Ez egy 20-as. Akkor úgy döntök, ahogy én akarok. Inkvizíciót használunk. Ja, mert itt az istenséges dologról döntünk, nem is az, hogy ténylegesen megoldjuk, hanem itt vallási ízét csinálnak. Kérdést ebből, szóval, hogy Isten küldte, hogy ez a világ vége. Jó, és akkor választhatjuk azt, hogy inkvizíciót készítünk, és megállítjuk őket, de az ugye negatív vélemény, meg negatív pénz. Vagy teológusokat küldünk pénzért cserébe, és hát van nagy valószínűséggel nem győzik meg az embereket. Vagy csak egyszerűen azt mondjuk, hogy igazuk van. Most vagy irányítást veszitek az adott helyen, vagy pedig szimplán adót. Meg véleményt. Jó, küldjük oda az inkvizíciót, nehogy már ők mondják meg, hogy kerek az Isten lába. Purchase truce. Te ki vagy? Polánia. Ja.
Egy, kettő. Egy vagy kettő. Értitek? Páratlan, páros. Megint egy kocka dönt. 19. Ez páratlan, visszautasítjuk. Amúgy azt akartam. Alms, na, küzdünk-e? Küldünk-e támogatást a nagyszerű népnek? Royal Touch, ez. Ez, ha jól emlékszem. Igen, pénzt osztogatunk, és akkor meg kell érintenünk, és akkor tudjátok, oh, megszentelt a nagyszerű uralkodónk. Kiknek küldjük viszont? Mindegyik területnek, ott írja, every infected county. Oké, minden területnek. Első páros, mert a páros szám az jó, és az a második a páratlan, szóval lentről felfele nézzük a számokat, 1-2. 9. Nem küldünk nekik pénzt is, illetve ezzel együtt nem is szenteljük fel az ilyen pénzeket. Viszont srácok, ezzel elérkeztünk ennek a résznek a végére. Remélem jó szórakoztatok, és remélem csatlakoztok hozzám legközelebb is. Addig is pedig a komment szekcióban írjátok le, hogy mit gondoltok arról, hogy folytassuk így még a kockával. Szerintem egy érdekesebbé teszi a játékot most, hogy már ennyire könnyen haladunk minden irányba. Viszont tény, hogy lassabban is haladunk. Főleg, hogy ennyire kevés Crusader Kings 3 részek vannak, amit majd igyekszek egy picit javítani. Legközelebbi videóig. Sziasztok! I see you! With my eyes.